pihenés nem lustaság, hanem az egészséges életmód része. Sokan azt gondolják, hogy a fejlődés akkor történik, amikor éppen edzünk, de ez nem egészen így van. Az edzés csak inger, az izom pihenés közben regenerálódik. Edzés során ugyanis apró mikrosérülések keletkeznek az izomrostokban, a szervezetünk pedig pihenés közben tudja ezt javítani. Ettől lesznek az izmaink erősek és ellenállóbbak. Ha tehát folyamatosan hajtasz, de nem hagysz időt a feltöltődésre, előbb-utóbb romlani fog a teljesítményed. Ugyanez igaz a mentális egészségünkre is. Ha állandóan hajtunk, dolgozunk, egyik feladatból esünk át a másikba, előbb-utóbb csökkenni fog a koncentrációnk, és ezáltal romlik a teljesítményünk. Néha elég egy nyugodt séta, egy kávé a teraszon, vagy pár perc csend, ami segít kiszakadni a hétköznapi rohanásból, csökkenteni a stresszt, és segít újra feltöltődni. Ha tehát hosszú távon is szeretnél jól teljesíteni, akár a sportban, akár a munkában, vagy a mindennapokban, akkor ne csak az edzéset tervezd meg a pihenést is. A regeneráció ugyanis nem a fejlődés ellensége, hanem annak az egyik legfontosabb feltétele.